Eredményes évet tudhatnak maguk mögött a héraklészes sportolók. 2024-ben is rengeteg érmet szereztek fiatal versenyzőink különböző világversenyeken. Muhari Eszter, Foyt Sára és Rapp Krisztián azonban kiemelkednek, hiszen ők azon kevesek között vannak, akik a párizsi ötkarikás játékokról térhettek haza éremmel. Ezúttal Muhari Eszter mozgalmas évére tekintünk vissza, akit a vívó országos bajnokságon látogattunk meg. Olimpiai bronzérmes párbajtőr-vívónk az év első felében szinte csak és kizárólag a vívásra koncentrált, olyan mértékben, hogy tanulmányait is szüneteltette annak érdekében, hogy ott legyen az olimpián. 2024 év elején még zajlott bőven a kvalifikáció, ez egy egyéves kvalifikáció, úgyhogy akkor már közeledtünk a végéhez, ami áprilisban volt. Itt még nem álltam a kijutóhelyen, azonban decemberben előző évben úgy döntöttem, hogy hazajövök Amerikába az egyetemről, és fél évig csak a vívásra fogok fókuszálni, és tényleg így sikerült az a Muhari Eszter most csak vívó egy fél évig, hogy még ki is jutottam az olimpiára, illetve még egy érmet is tudtam szerezni. De egyébként nagyon élveztem azt, hogy itthon vagyok, és egy-két dolgot azért mégis hogy tanulok, egy-két órát veszek, de csak a vívás. Minden nap az edzés és minden részletre oda tudtam figyelni, és ez óriási erőt adott, és kicsit afelé elkezdtem járni, mint profi sportoló, nem pedig sportoló-tanuló. 2023. decemberében végzett a fél évvel, és akkor halasztott az olimpiáig, hogy megpróbáljon kijutni. Elsősorban csapatban próbáltunk meg kijutni, ami nem sikerült, és eléggé ráfeküdt, csak a vívás volt számára ebbe a fél évbe, hogy kijussunk Párizsba, és szerencsére sikerült, és eredményt is sikerült elérni. Az olimpia előtt nem számított nagy esélyesnek, ennek ellenére korábbi nagy versenyeken is az élmezőnyben tudott végezni, így nem volt elképzelhetetlen az éremszerzés. Az pedig csak később tudatosult Eszterben, hogy milyen megkülönböztetett figyelem jár annak, aki a magyar küldöttség első érmét szerzi az olimpián. Mind a ketten pozitívan álltunk ehhez a kihíváshoz, hiszen már többször bizonyított nagyobb versenyeken is, mint az olimpia, már nagyobb induló létszámmal, ahol ott volt mindenki, és gyakorlatilag majdnem mindenkit már vert meg. Volt GP érme is, nem is egy, úgyhogy reális esélye volt egy érmet szerezni az olimpián is. Nem tudtuk, hogy a Rivalda-fény az milyen hatással lesz rá, de szerencsére ezt rettenetesen pozitívan tudta kezelni, és lehozta szépen az olimpiát. Ugye mi az első napon vívtunk, úgyhogy ez magában óriási volt. Másik pedig, hogy ugye Szilágyi Áronnal, Szatmári Andrással, az egész férfi karcsapattal egy napon vívtam, de hát rajtuk volt azért mégiscsak a reflektorfény, ezáltal róla meg kicsit lekerült a teher. Nagyon élveztem aznap is a vívást, és az, hogy az első érmet szereztem Magyarországnak, ez akkor még egyébként nem tűnt fel, hogy ez mekkora dolog, hiszen gondoltam, úgyis lesz ezért egy pár érmünk, legfőbb arany, ezüst és bronz, de most így főleg így visszatekintve ez egy hatalmas dolog, hiszen mégis csak megnyitottam valamilyen szinten ezt az éremszerzést. Hihetetlen végjáték után lett meg végül a bronzérem, hiszen a hosszabbításban 14-14-es állásnál tudta bevinni a mindent eldöntő tust, ehhez a támadáshoz pedig előtte edzőjétől kapott erőt. Én eléggé hittem abban, hogy ő ezt megcsinálja, fejben nagyon erős tud lenni, és hogyha érzi azt, hogy hisznek benne, akkor azt egy kicsi külső erőből merítve sokkal jobb, tehát akkor bátrabb, és neki ott támadnia kellett. Egész nap, július 27-én ugye ott volt az edző mögöttem a páston, a boxban, és egész nap ezt a nyugalmat sugároztam, amit meg is beszéltünk előre, hogy szeretném, hogyha nem idegeskedne, mert az akkor engem is idegesé tesz, és abban a bronzmeccsben is, és az ő munkája is ilyen téren is benne volt, hogy annyira nagy nyugalmat sugárzott, hogy a nem tudom hány ezer fő francia és minden más nemzet, nagyon sok magyar szurkoló is, teljesen ki tudtam őket zárni, és abban az egy tusban pontosan azt tudtam véghez vinni, amire szükség volt. Óriási teher gördült le Eszter válláról azzal, hogy meg tudta valósítani élete álmát, de a nagy eredmény után sok ideje nem volt pihenni. Utána volt egy pár hete, utána ment vissza Amerikába, úgyhogy az egy pihenővel telt, de még mielőtt kiment Amerikába, azért bejött egyet, hogy iskolázzunk, de neki elég hamar kezdődött a szezon, mert Amerikában már augusztus közepén kezdődik az egyetem, és ezzel az edzések is. László is van az edzőm, nem az a típus, aki szeret elengedni engem pihenni, úgyhogy az olimpia után próbáltam elmenekülni tényleg mindenki elől egy kicsit, főleg a vívás elől, mert már tényleg egy kicsit az agyamra ment a állás kész rajta, amit előtte hónapokig hallgattam,
éjjel-nappal, tehát álmomba is előjött, úgyhogy ott egy hétre el tudtam menni pihenni, azután pedig jöttem visszajöttem Magyarországra a nyaralásból, és azonnal indultam folytatni a tanulmányaimat az Egyesült Államokban. Nem nagyon volt ott sem pihenő, hiszen ott meg a professzorok mindig a legjobbat akarják, úgyhogy ott sem pihentem, úgyhogy nem nagyon volt. Vizsgáit letudva pár nappal az országos bajnokság előtt repült haza Magyarországra. Az OB sikeresen zárta az évet, hiszen újra megvédte címét, amivel immár 5-szörös magyar bajnoknak mondhatja magát. A december végi rövid pihenő után viszont újra beleveti magát a munkába, hiszen a 2025-ös év is számos kihívást tartogat számára. A magyar bajnokság az a magyar vívás szempontjából a legrangosabb esemény, és ez a kluboknak rettenetesen fontos, hogy a versenyzőik vívjanak a kluboknak, nem csak a műhely támogatások miatt, hanem a megbecsülés miatt is, és a klubjának való tisztelet jeléül jött haza és vívott a klubért. Ez az országos bajnokság egy pluszt és egy szép lezárást ad ennek az évnek, hiszen így terveztem, levizsgáztam, nagyon kemény volt, hazajöttem és most nyertem, úgyhogy ez egy szép lezárás. Januárban folytatódnak a világkupák, ez a verseny, ez inkább egy ilyen edzésverseny, erősebb edzésversenynek mondhatnám, hiszen mégis csak azokkal a lányokkal vívok itt, akikkel az edzésen is, úgyhogy őket pedig nagyon szeretem, és januárban pedig folytatjuk a közös utunkat Los Angeles felé a csapattal, hiszen egyre feljebb kell, hogy jöjjünk a világranglistán, hogy egy biztos pontszerző helyet és egy kvalifikáló helyet megtartsunk a kvalifikációs év kezdetére, úgyhogy most ezen dolgozunk, illetve az egyéni szempontjából pedig próbálom tartani magam a legjobb 16-ban a világranglistán, ugye most 3. helyen vagyok, és igazából ennyi a cél, hogy minél jobban és minél előrébb szerepeljek ezeken a versenyeken. Konkrét célom az nincsen, hogy most mindegyik versenyt szeretném megnyerni, inkább a nagyobb versenyekre készülök most, amik majd nyáron lesznek.